Ételeink választékát a rendezvények jellege határozza meg. Cégünk nagyon fontosnak tartja, hogy minden kedves vendég megtalálja azt az ételt vagy ételkülönlegességet, ami számára finom és ízletes. Ételeink elkészítésénél nagy hangsúlyt fektetünk a vitamindús, zöldséges és gyümölcsös ételekre. Húsételeinket faszínen vagy minimális iradékkal, inkább a saját levében készítjük el. Pikáns ételeink mellé nyáron ízletes gyümölcsökből facsart hideg ivólét, gyöngyöző habos csapoltsört, télen pedig különleges forralt bort vagy forró teát kínálunk kedves vendégeink számára.